Jó estét kívánok kedves nézőinknek! Ismertetjük ma esti programunkat. A belföldi és külföldi hírek után tévétorna, időjárás jelentés következik. A híradó támogatója Megygyöngyvér, az Unikum Likőrgyár Budapest eredeti gyümölcsléből készült szeszes itala. Valamint az Együnk több cukorkát mozgalom. Kislány az zongoránál fehéren, az orgonánál, jaj, de szépen játszotta a Liszt rapszódiát. Legfontosabb híreink. Idén is minden alapvető élelmiszerért, kenyérért, lisztért, zsírért, burgonyáért, húsért, tejért, tojásért több munkaórát kellett dolgozni, mint a háború előtt a 3 millió koldus országában. Csak a cukorka volt olcsó. Kislány, úgy szerettem, aki soha nem feledtem, rabja voltam minden kisdiát. Rejtői történet helyszíne volt a budapesti Royal szálló, ahol a külföldi vendégeket és dolgozókat 3 hétig tartották karantén alatt egy rossz orvosi diagnózis miatt. 2 alkalmazott a szállodában tartotta meg a lakodalmát, és az ifjú aratestén másnapra gyanús kiütések jelentkeztek. Mivel az orvos himlőre gyanakodott, a szállót azonnal lezárták, a vendégeknek és a dolgozóknak az épületben kellett maradniuk, a környéket pedig államvédelmisnek biztosították. Kislány, úgy szerettem, aki soha nem feledtem, rabja voltam minden kisdiát. Külföldi híreink következnek. Már 14 millió munkanélküli van az Egyesült Államokban. A termelés csökken, egyre kevesebb cipőt, ruhát és élelmet tudnak vásárolni a dolgozók. Ezzel szemben Szovjetunióban nincs munkanélküliség, sőt a termelés rohamosan növekszik. Míg Amerikában a közszükségleti cikkek árai folyamatosan emelkednek, a Szovjetunió azzal is biztosította a dolgozó nép számára az életszínvonal emelkedését, hogy a fogyasztási cikkek árait leszállította. Breaking news! A Magyar Népköztársaság az Európa felé vezető úton. Hazánkban is megalakult az Europe-Assistance. Hogy pontosan mit is takar ez a név, azt a következő bejátszásban láthatják. Vagyunk Budapesten az újonnan megalakult Európa-asszisztens ügyvezetőjével, Kalmár Lászlóval beszélgetek. Üdvözlöm, Kalmár úr! Jó estét kívánok! Mondja el nekem, Kalmár úr, hogy ki ez az Európa-asszisztens, és kinek az asszisztense? Hát az Európai Asszisztencia Magyarország az egy francia eredetű cég. Pierre Densos a barátom alapította pár évvel ezelőtt. Azt olvastam ki, hogy önök a világ minden országában ott vannak. Hogyan jutnak el önök Malajziába? Hát még Európában vagyunk ott egyenlőre, de igyekszünk már Malajziába is jelen lenni, természetesen hajóval vagy lóháton. Értem, és önök akkor ilyen lóhát segítségszolgálatot is vállalnak. Mit jelent ez, tehát hogyan hibásodik meg a ló? Hát ló, illetve automobil, motorizáló utónál. Úgyhogy automobilra is nyújtunk segélyszolgálatot. És kinek jó ez? Tehát ki az, aki megveheti ezt a szolgáltatást? Mindenki természetesen. Értem. Aki automobillal rendelkezik. Értem, tehát akkor kell rendelkezni egy automobillal ahhoz, hogy ezt a szolgáltatást megvehesse. Nem kell rendelkezni, de célszerű. A kollégák meg lázersen dolgoznak, és várják a hívásokat. Budapest a világ fővárosa. És Budapesten kívül mit kell mutassam? Kis rögre vízzel megtöltött
fantasztikus. Úgy látom, hogy a Szovjetunióra mutat. Mi az, amit kell tenni ahhoz, hogy önök segítséget tudjanak nyújtani, mondjuk például a Szovjetunió közepén? Hát ahhoz először is nagyon vastagon fel kell öltözni, majd természetesen szükséges a megfelelő motorizáció, vagy lóhát. Értem, tehát mi történik akkor, ha az önök automobiljai robbannak le gyakorlatilag a szibériai hidegben? Hát a szibériai tajgákon, hogyha lerobban az automobil, Kalmár László ügyvezető igazgatóval készült interjúnkat hallgatták, most pedig pillancsunk bele a cég mindennapi működésébe. Látom, szinte látom a szegény. Elmúlt, ami elmúlt, sose fél. Vedd már fel! Igen? Tessék? Nyugodjon meg! Nyugodjon meg! Adom a 3-as melléket! Nyugalom! Ide ne hozzad, almát eszik, kapja. Kettes szabadon most. Beszélj. Halló, itt Franco. Igen. Jó, írom is akkor. Írom. Pápua, Új-Guinea. Igen. Autóval? Mit csináltak? Majmok. Hátsó kerekeket? Jó. Rendben, hát ott leszünk, majd küldünk valakit, ilyenkor tudjuk pótolni, hogyha elvitték, ellopták a kereket. Nem lesz gond, megoldjuk, itt nem kell aggódni. Mikorra kérik? Most? Rögtön mehet? Minden? Jó, persze. Igen. Indulunk is akkor. Jó, akkor várjanak ott. Jó? Oké, nagyszerű, köszönjük. Viszontlátásra. Mit a helyzet van, ezt megszívtuk? Igen, pedig kell. Ott vannak. Hát, Hol? neked csak Franco. Na de mindegy. Ott vannak Pápua Új-Guineában. Szerencsétlenek eljutnak Citroennel oda, és mit csinálnak? Megállnak a dzsungel közepén, reggelre ellopja egy majom nekik kereket. Úgyhogy most rögtön ki kéne oda telegráfozni, hogy megoldják ezt nekünk. Menni fog? Gedeon bácsi a nők bálványa, őt minden hölgy mindig úgy imádja, minden asszony keresi a kegyét. Many road accidents occurred because of this ignorance. Bus yang kondenim ten la passenger on them offside na drive all come down all come lo mountain straight them sem break em feel na pitch drop so drive em kam kapse dim bus andala be. Vegye már fel valaki. Igen? Na megint maga?
Jó van, nyugodjon meg. Adok orvost, adok azonnal. Ide nem hozod már, almát teszek, adjál már békén, elég születem vagyok. Hívjon vissza! Na! Hívjon már vissza, ne hülyéskedjél, almát teszek. Nem ettem még semmit, ne hülyéskedj, Na. egész nap dolgoztam. Háló? Ügyfél van a vonalban. Háló, szóljon bele. Honnan? Igen, Páli doktor. Mi történt? Magát? Magát a majom. Rettenetes. Hogy van? Nem a majom. Maga hogy van? Ne azt mondja, hogy mi volt magával. Most hogy van? Na! Meséljen, hol hallotta meg a majom? Ember, nem beszél normálisan, én sem fogok tudni magának segíteni, már így is úgy érzem, hogy az ügy szinte menthetetlen. Megharapta nagyon? Vérzett is? Aha, most is vérzik. El kéne állítani. Egyedül van? Feleségével. Oda kell menjen. Viszhallásra használni. Na mi történt? Ki kell menjen pillanatban. Megharapta a majom, nincsen jobban, nem vitt gyógyszert, élit volna. Egy almát nemett meg az ember azon a munkahelyén. Szerintem jövő héten fölmondok. Megáll az idő, az égen néma álló csillagok, a földön csak te vagy és én vagyok. Maga annyival hitelesebben néz ki. Zöldségdesről. Telefon. És nem tudsz felvenni? Tiéd. Itt Franco. Jó napot. Az nem én leszek, aki segítenek, egy pillanat tartson. Figyelj csak, baby. Már úgyis föltestelik nekem a telefonon. Akkor... Nem akarod intézni? Dugulás van. Dugulás. Jó napot kívánok. Dugulás. És hol van ez a dugulás? Aha. Milyen mély? Aha. Jön fel? Tudja mit? Majd mi lenyomjuk. Pürgerók a lábak, surranók és árnyak, hip-hop, jön buk. Híres nagy vadászok, jobb, ha félreálltok, hip-hop, jön buk. Ő az éjszakától sohasem fél, bár a sűrű erdő csupa veszély. Azt mesélik róla, ravasz, mint a róka, jön lány, jön út, felragyog a dugulás elhárít. Kiáltok én is, hip-hop, jön buk. Én is akarok egy dugolást. Köszönjük szépen nézőinknek, nyugodalmas jó éjszakát kívánok, találkozunk holnap. Na, most már kezded verni ezerrel az írógéped. Mehet? Megy. Külföldi híreink következnek. Már 14 millió munkanélküli van az Egyesült Államokban. A termelés csökken, egyre kevesebb cipőt, ruhát és élelmet adnak el. Nem, még egyszer. Már 14 millió munkanélküli van az Egyesült Államokban. Aha. Ittál valamit? Nem akarsz írni, van egy kis szekrényre, hogy jobban menjen. Az gyakorlatilag egy fax. És a fax az mit jelent? A fax. Kiszívott.
Várjon? Hátulról. Mi van? Mi az? Stay away from me. Stay away from me. Mehet. Na mit, de helyzet van, azt megsírtuk. That you're gonna see me out. Eszik az idő, hogy le lehetne vágni az alapot harapot. Tényleg már nincsen alma. Ez tényleg az ebedben, mert az van az asztalon. Jó van. Már megint. Just a few more weeks. Don't move. Resist temptation, or do you see fit? Just choose.